Persze voltak ilyen Michael Jacksonok, akik milliókat küldöttek, 3 stúdió le ott foglalva, alig ment arrafele, és persze nagyon jó lemez adott ki a Bad, nem tudom. De voltak Soundgarden. 1 hónap alatt meg volt a lemez. Sziasztok, én Dobai Csaba vagyok, és ez itt a Színpadon Podcast. Ez egy nagyon-nagyon új és fejlett változata a podcastnek. Időről időre igyekszem fejleszteni a műsort és a tartalmat. Most már az előbbi adásban is egyre több videós tartalmak vannak, amit TikTokon megtekinthettek. Ez az adás pedig teljes egészében a YouTube-on elérhető videós formában és mellékletekkel. Úgyhogy ajánlom, hogy kövessétek be a Sound of Csabikát a YouTube-on, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg. Köszi azoknak, akik eddig támogattatok. Az elején még szokott lenni egy ilyen, hogy kommentekre reagálni, hát nem volt még olyan sok komment, úgyhogy kommenteljetek a videóhoz, hogyha bármi kérdésetek van, bátran tegyétek fel a vendégekhez, hozzám műsorral kapcsolatba, vagy valami hozzászólásotok van, ne féljetek azt megírni. És akkor a mai vendég egy olyan vendég, akit így minden műsorba be tudnék illeszteni, úgyhogy ez egy ilyen mix lesz, ugyanis zenész is, hangos is, producer, meg zeneipari háttértevékenységben többféle tevékenységből kiveszi a részét, úgyhogy egy nagyon összetett személyiség, és nagyon örvendek, hogy elfogadta a meghívást, és a képen is, amint láthatjátok, itt van egy csomó stúdióeszköz, ez nem véletlen, ugyanis itt vagyunk a Republic stúdióba, Marosvásárhelyen. Készül a stúdióról és az egész kiadóról és az egész helyről egy vlog videó is, azt megnézhetitek a YouTube csatornán, úgyhogy ne felejtsétek el azt is csekkolni. Bemutatjuk az egész stúdiót, a felszerelést, az embereket, akik itt dolgoznak, hogy lássátok, hogy itt nálunk is milyen vagány stúdió van, és milyen vagány kiadó és háttér szakma működik itt Marosvásárhelyen, úgyhogy ne felejtsétek el lecsekkolni azt is. És akkor a mai vendég név szerint az Kovács Norbert. És megkapod te is a tapsot. Köszönöm. Sziasztok, üdvözlöm a hallgatókat, és üdvözlök téged is, Csabi. Na Norbi, mikor kaptál utoljára tapsot? Júj. Nemrég azért játszottál. Udvarhelyen a te rendezvényeden. Ja, igen, az beszélgetős volt. Igen, azt is Nem, a jammelésről jó, a jammelésről tényleg volt egy jam is. Igen, és most jut eszembe, hogy ott volt egy jó kis beszélgetés, úgyhogy azt is meg tudjátok hallgatni a podcasten. Amielőtt belekezdünk a sztoriba, hoztam neked egy jó kis játékot. Oké. És ez az lesz, hogy a legjobb és legrosszabb mondat, amit XY egy helyzetben mondhat, és felsorolok szituációkat, és abból kell mondjál legjobb mondat, legrosszabb mondat, amit az illető mondhat. Mehet? Okay, mehet. Na, akkor az első ez lesz, hogy legjobb és legrosszabb mondat, amit zenész mondhat koncert előtt. A legjobb az... Ez életem élménye lesz koncert előtti, szerintem, és a legrosszabb az a hasmenésem van. Jú, az tényleg rossz. Igen. Az egyik legrosszabb szerintem. Igen. Úgy felmenni a színpadra azért. Szerintem igen. Jó, a második. Menjünk rá kicsit a producerkedésedre is, amit producer mondhat album megjelenés után. Legjobb és legrosszabb mondat. A legjobb ugyanaz, hogy egyik legkomolyabb és legkedvencebb zenekarom vagy anyagom. Ez az a legjobb szerintem. És a legrosszabb az, hogy talán az, hogy teljesen másképp csinálnám most. Szerintem. Igen. Azt hittem, hogy ezt a vokált elrontottuk, vagy valami hangszer. Ez is, szerintem ez benne van abban a csomagban. Ja, igen. Előfordul néha? Vagy ez személytől függ, hogy nem tudom, tehát szerintem ha már tapasztalattal rendelkezel, és évek vannak hátad mögött, akkor nem engeded meg magadnak azt, hogy azt mondd, hogy oké, ez másképp
lehet volna felvenni, mert tudod startból, hogy nem adod ki. Ja. Tudod, hogy mit akarsz, mit egyből tudod javítani, hogy legyen. Biztos vannak ilyenek. Nem emlékszem, az elmúlt 15 évben lenne ilyen, de viszont biztos vannak ilyen nagy házaknál is. Azt gondolom. Jó. Harmadik, legjobb és legrosszabb mondat, amit közönség mondhat koncert után. A legjobb az életre szóló volt, és a legrosszabb az, hogy ez fölöslegesen kiadott pénz. Jó, mondjuk az szomorú, az a mondat, az... Igen. De meg tud történni. Emlékszem, Whitney Houston miután visszajött, ugye, és belefektettek egy csomó millió, Clive Davis ugye utolsó lemezébe belefektetett egy csomó millió dollárt, és a világ összes producere ott rajta volt a lemezen. Emlékszem, hogy elindították a világ körüli turnét, és talán Ausztráliában az emberek elkezdtek kimenni a koncertről, és az borzalmas lehet. Hát az biztos, hogy egy nem kellemes élmény, amikor... Képzeld el, tehát nagyon durva. Ennyi munkával. Na, de hát nehéz kiszámítani ezért a közönség, mire vágyik, hogy ez ettől szép, ettől élőzene, ettől szép ez a szakma. Abszolút. Jó, és akkor van még egy. Igen. Te gitáros vagy, ugye? Úgyhogy hoztam egy gitáros is, bocsánat. Hoztam egy gitáros változatot is. Legjobb és legrosszabb mondat, amit gitáros mondhat koncert közben. Közben. A legjobb az... ez egy jó kérdés. A legjobb az én vagyok nem tudom. Ez nagyon jó kérdés, mert igazán nem is gondoltam erre, és nem is tudom, hogy mit mondhat. Mi lehet a legjobb? Neked mi volt, ami így eszedbe jutott koncert közben, nem tudom, zenésztársakra nézve, közönségre nézve, vagy oda szóltál zenészekhez ez per pillanat az színpad adja, hogy annyira jó a vibe a kollégákkal, meg a zenekartársakkal, hogy akkor tényleg úgy érzed, hogy a világ ura vagy. És ez megtörténhet nagyon-nagyon jó zenészekkel, és nagyon jó helyzetben, nagyon jó közönséggel, nagyon jó jammen, vagy nagyon jó zenélésen. Viszont az, hogy ugyanakkor lehet az ellentéte is ennek, mikor annyira rosszul állnak a csillagok, és annyira rossz minden, hogy semmi nem sikerül. Nem jó a vibe, nem jó a groove, nem jó. Na ilyenkor akkor mit mond a gitáros? Ilyenkor el szeretne tűnni onnan szerintem abból a helyzetből, vagy próbálod megoldani abban a helyzetben azt a zenélést, azt a Na, de te mit mondanál, hogyha ilyen nagyon rossz groove van, nagy rossz szituációban vagy? Nem mondasz sem. Megyek haza. Szerintem igen, el akarsz menni, csak persze nem teszed meg, mert nem teheted meg, ugye? Na gyere, akkor a legjobb mondatot azt próbálják megfogalmazni. A világ ura vagyok. Yeah. Szerintem. És a legrosszabb? Ezt nem kellett volna. Azaz. Remélem, így már bemelegettünk egy picit. Ebbe az adásban sok olyan dologról lesz szó, ami eddig nem érintettük. Producerségről fogunk beszélni, lemezelkészítésről, meg egy csomó egyéb dologról, úgyhogy sok izgi téma lesz. És mielőtt belekezdünk a te sztoridba, az életutatba, hogy jutottál el idáig, hogy ismerjenek meg a nézők is, hogy ki vagy, mit csináltál eddig. Van még egy kérdés, amit a technikusokhoz szoktam feltenni, mert a régi adásokban is már mindenki hozott magával saját mikrofont, és akkor azt mondtam, hogy na akkor ez már legyen így, hogy akkor ezután is mindenki hoz, és mondja el, hogy miért abban a mikrofonba beszél, mit kell tudni róla esetleg, milyen élmények fűződnek hozzá. Úgyhogy kérlek, mutasd be ezt a mikrofont, amivel beszélsz, és ez az első olyan alkalom, hogy ugyanolyan mind a kettő, úgyhogy ugyanabban beszélünk, hogy örvendek. Mit kell tudni? Milyen mikrofon ez? Ez egy Shure SM7B mikrofon, ez a Shure SM7-es 7A-nak a utóda, ugye? A reissue-ja. Ez egy dinamikus mikrofon, kardioid mikrofon, és én nagyon szeretem ezt, nagyon sok lemezen használtam, például a raklapon, meg a Syntaxisnak talán a fél lemeze ezzel a mikrofonon felvéve. Konkrétan ez, amiben beszélsz? Vagy ennek a verzióban van, több van. És nagyon szerettem, mert úgy emlékszem, hogy 50 Hz-től 20 000-ig megy, a régi 40-től 20-ig megy, viszont Norvégiában dolgoztam a régivel, és már akkor nagyon megszerettem, viszont ugyanakkor tudom, hogy rengeteg
lemez ezzel van felvéve. Red Hot Chili Peppers, Sheryl Crow, Michael Jackson is ezzel van, bizonyos dalok ezzel vannak felvéve. Én nagyon-nagyon szeretem, hogy ez szól, ez a mikrofon szól. Úgyhogy a nézők, hallgatók, hogyha eddig csak podcastben látták, mert podcastben is egy eléggé használt mikrofon, nagyon sokan használják ezt, a lemezfelvételen is előszeretettel nagyon sokan már nagyon régóta használják, úgyhogy sok lemezen is hallhatták már ezt a mikrofont. Miles Davisnek a trombitája is bizonyos dalukban ezzel volt. Igen, na ezt nem is tudtam. Igen, persze. Na kezdjünk bele akkor a te sztoridba. Engem mindig érdekel az, hogy főleg téged nem annyira régóta ismerlek, hogy gyerekként a zenészek, a szakmában dolgozók, zeneiparban élők, aktívak, milyenek voltak? Milyen kisgyerek voltál? Akkor is ilyen sok minden érdekelt, illetve mi volt az első élmény, amire emlékszel, hogy találkoztál a zenével már gyerekként? Ez egy nagyon jó kérdés, mert nálunk senki a családban nem zenélt. Édesapám harmonikázott, de csak úgy hobbiként, úgyhogy senki nem zenélt. Én gyerekkoromban fociztam, és anyukámnak volt egy családi barátja, egy gyerekkori barátnője, akinek a férje zongoratanár volt. És 5. koromban beíratott zongoraórára, és jártam egy pár órát, és ugyanakkor ott volt a zongora, mert ott volt a gitár, inkább a gitár fel kacsintottam. Húrok jobban érdekeltek, mint a billentyűk. Igen, szerettem a zongorát is, a gitárt is, de úgy igazán nem vonzott. Mindaddig, amíg én Marosludason születtem, itt egy kisebb város Maros megyében, mindaddig, amíg elmentem a kultúrház előtt, és egy otthoni zenekar próbált, rockzenekar próbált. És bementem, és megláttam őket játszani, és akkor annyi volt. Abban a szent pillanatban gyökeret vert benned a zene. Ez volt az. És onnan indult mert összeverkedtem velük, és mondták, hogy dobos hiány van. És akkor 13 évesen elkezdtem dobolni, és be is vettek egy olyan fél év után dobolni, és velük jártam Ciao időben fesztiválokra. De közben persze gitároztam is, és aztán rá 2 évre megalapítottam a zenekaromat. Mi volt annak a neve? Exordium. Exordium volt az én zenekarom neve, és az idősebbekkel, akikkel játsztam, annak a zenekarnak Radikál volt a neve. És jártunk Völcsára, Mangáliára, Csíkszeredába. Abban az időben 88-89-ben, 87-ben Ezüstfenyő híres Csíkszeredai fesztivál volt. Te jártál zenesuliba valami? Nem jártam zenesuliba, csak később, 90-es években beiratkoztam abban az időben nem volt ilyen modern gitárú, contemporary gitár, hanem csak klasszikus gitár van, és beiratkoztam klasszikus gitárórára. Ez ilyen suli melletti tevékenység. Igen, itt a vásárhelyi Apollóba. De nem, klasszikus zene volt, csak húrokat tanultunk, ilyen egyszerű, szokásos klasszikus, de nem, az nem vonzott egyáltalán, és akkor autodidakta módon megtanultam. És középsuli után végeztél valamit még? Nem. Tehát onnan már elkezdtél egyből zene, érezted, igen, csak ez volt, igen. Ez volt az. Önszorgalomból tanultam meg zenélni. És annak idején, hogy honnan juttál információt, hogy tudtad fejleszteni magad? Szalagok voltak, kazetták és bakelit lemezek. Nem YouTube-be író tutoriál. Tényleg olyan nincs. És szalagokat azt honnan tudtál szerezni? Ugye kisvárosban, amíg 88-ban költöztem Vásárhelyre, ugye 9-ben Bolyaiba bekerültem, ide felvételiztem, és bolya is lettem, és itt is fejeztem be a licit 12-ben. És kisvárosban mindenki tudta, kinek milyen zenéje volt. Tudtam, hogy ott egy Doors lemez van, ők tudták, hogy nekem Zeppelinem van, tudtam, hogy a másiknak Creedence van, és mindenki tudta, kinek milyen van. Szalagok és kazetták, ugye. A klasszikus minden alap rock
cuccok. Cserégettetek, kértétek. Persze, elvittem, idattam. Sok fülelés, lehallgatás, matatás, abszolút, rengeteg. megkaptam a Madonna lemezt, és odaadta, nem tudom amelyiket, a Rainbow-t, vagy a Deep Purple-t. Ja. És volt neked türelmed ehhez? Tehát mert nem úgy van, mint most, hogy YouTube-on beírott tutoriál, megmutatják, hol kell lefogni, mindent megkapsz, hanem ott azért le kellett ülni, és hallgatni, és kiszedni, és próbálni, és rengeteg időt el kellett. Az egyik technika az volt, hogy a 19-es szalagot, 19-esről rengeteg 9-es felásra. Le tudtad lassítani? Le volt lassítva, és kicsit utána kellett hangolni, mert nem ugyanaz volt a pitch, de így legalább hallottad, és akkor leült, és nagyon sok meló volt ezzel. Vagy a kazettán. Olyan praxisunk volt visszatekerni a kazettát pont addig a pontig, hogy eszméletlen. Ilyen gyorsan, félkézzel. Közben gyakoroltál. Abban az időben ez volt, nem voltak ilyen. És érzed annak a hiányát, hogy nem volt ilyen fejlett az oktatás, meg nem juttál annyi tudáshoz, vagy információhoz hozzá, vagy pont ellenkezőleg, hogy ösztönzött még jobban, hogy kutassál, gyakorolj, vagy mi? Ez így van, tehát egy módszer volt arra, le kell ülni, és meg kell csinálni. Kutakodsz, milyen csatornák voltak, csak miket mesélt valaki, vagy ha bejött egy franciaországi, vagy egy német lap, szakmabeli lap, vagy a Magyarországról a világifjúsága, onnan tudtál valamiket meg a zene. Érdekesebb volt, így misztikusabb volt, így egy fényképet láttál egy zenekarról, és hallottad az anyagokat. Manapság követed egyből, manapság teljesen most már az van, hogy elveszel az információk között, annyi van, most már ez a nehézsége. Volt egy csomó zenekarod, gitároztál, billentyűztél a kettő egymás mellett, mikor mihez volt kedved? Nem, ahogy az élet adta általában. Igen. És aztán később egy darabig nem értettem, miért van így, és később rájöttem, hogy azért van, hogy tudjak producerkedni. Aha. Ez érdekes. Te honnan jöttél rá arra, hogy benned van egy ilyen produceri dolog? Mindjárt rátérünk arra is, hogy ez mi az egy pillanatra, csak hogy ismerted fel, hogy te inkább ezt szeretnél lenni, van hozzá készséged, és akkor ezzel szeretnél foglalkozni? Ez elég későn döbbentem rá arra, hogy most már tényleg, mert kell visszaigazolás. Ugye a régi időkben demót kellett küldeni fesztiválokra, akkor azt csináltuk a zenekarommal Ludason, hogy az énekesünknek volt egy magnója, keverőpult, kölcsönkéni keverőpultot, abban az időben behozni a keverőpultot, próbaterem, volt egy kondi mikrofon a dob felé, és felvenni az alapot, és akkor kölcsönkértünk még egy magnót. És akkor visszajátszani azt, amit felvettünk, ugye, és rájátszani a gitárszólót, meg az éneket, ugye, meg a... Tehát kazettára... Nem, magnóra. Magnóra rögzítettetek. Igen. Már akkor elkezdtem, és ezt csináltam. De hogy juttatok hozzá? Nekem ez a fura, hogy annak idején tényleg hogy juttatok hozzá ezekhez az eszközökhöz? Tehát nem az volt, mint most, hogy Tomáról vagy akárhonnan mindent megveszel. Nincs. Volt egy kondi mikrofon. Tudtuk, hogy annak a csávónak van egy kondi mikrofonja. Shure SM58-asok voltak, az régi időkbeli, azt hiszem 585-ös Shure, az a régi típusú Shure volt még egy valakinek. Az a hosszúkó. Igen. Azt is kölcsönkérni, és ezekkel megoldod. Ugye? Gitárerősítőt felvenni, azt betettük egy... És magatoknak úgy, ahogy próbálgattátok. Sajnos nem tudom megtalálni azt a vételt, de az valahol megvan valakinek, azok a szalagok megvannak valahol, de nagyon érdekesek voltak azok. És ott, ami még eszembe jutott, ott nem volt biztos lehetőségetek, hogy utólag ez az utómunka. Ott, ahogy feljátszottátok, úgy volt. Tehát ott persze. Előtte meg kellett csinálni, a mikrofon előtt, innen arrafele, ahogy játszottad, az úgy történt. Ez abszolút, igen. Kellett gyakorolni, össze kellett rakni a dalt. Igen. És akkor ott, amikor már ezt csináltátok, akkor érezted, hogy... Ezt nagyon szerettem. Imádtam ezt. Nagyon imádtam ezt. Később egy 90-es évek után megint felkért egy zenekar, hogy pont is segítsek nekik a vétellel. Ugyanez a metódus volt ugye 90-ben. És aztán, mikor bekerültem a Bolyaiba, akkor alapítottunk egy zenekart itt az osztálytársammal és még valami srácokkal, a Roller nevű zenekart, és akkor már bekerültünk a
Vásárhelyi Rádióban, oda ugye lehetőséget adtak, hogy felvegyük az anyagunkat. És ott már Studer volt, ugye. De ugye két Studer ugyancsak úgy nem soksávos volt, hanem Studer feljátszott, tehát pont így, csak kicsit profi magnumban. És már a pult jó volt. Nem hiszem, milyen pult volt, de jobbak voltak a mikrofonok, a terem jobb volt, ugye, rádióterem, stúdióterem, pult jobb volt, már teljesen másképp szólt a cucc. Jó, hogyha már így érintettük a producer dolgot, és aztán majd megyünk tovább a te életsztoridba. Mi az a producer? Tehát én is már egy ideje, már gyerekkorom óta hallom a levegőbe, mindenki beszél, főleg a mai világban, a trap világban, a DJ világban mondják, hogy producerek, mindenki producer, de hogy lényegében mi az a producer? Van-e különbség a zenei producer és az egyéb producer között? Milyen skilljei kell legyenek? Tehát mit csinál a producer? Mi az ő elsődleges feladat? Az idő során nagyon sokat változott a produceri fogalom. Manapság ugye egy beatmaker, egy valaki, aki beatet copy-paste-el egy beatet, és össze tud állítani, és felvesz egy hangot, manapság az is ugye producer. Lényegében a producer az az ember, aki maximálisan kihozza a művészből. Ez egy bizalmi kapcsolat, mindig ezt mondom, ez egy bizalmi kapcsolat az előadó, meg a producer között egy bizalmi kapcsolat van. Azt mondja, hogy oké, nekem itt van a dalom, és a producer vigyáz arra, hogy ez a lehető legjobb formában kijöjjön. A régi időkben kötelező volt, ugye a 50-es, 60-as években Amerikában ilyen kottaírok hangszereltek, és úgy működött a stúdiózás, hogy oké, a producer leírta a kottákat, a dobosnak, a mézőnek, minden le volt írva, és ezek jó kottaolvasók voltak Los Angelesben, és feljáztak mindent, ugye. És később ez elkezdett változni, ez ugye rockosabb zenészek jöttek a stúdióba, és rockszerben, a 70-es években rockosabban játszták, jazzesebben játszták a dolgokat, és maguk hozták az ő, ugye. Saját maguk producerei voltak? Nem, a producer ott volt, és azt mondta, hogy bejöttek a nagyon profi zenészek, és azt mondták, hogy itt van egy CGAF. Ja, hogy nekik már megvolt a hangszerelés. És hozták maguktól, amiket éreztek a dalban. És a producer azt mondja, oké, ez túl sok, ez túl kevés. De még kicsit több kell. Valaki így mesélte, hogy képzelje egy meztelen nőt, és valahol el akarod küldeni. Valamilyen buliba. Milyen ruhát adsz rá, milyen make-upot, és hogy indítod útnak. Mit fog mondani esetleg? Abszolút. És annak nagyon, sokszor nem csinál semmit, mert a zenekar már próbáról azt hozza, ami elegendő. Sokszor meg kell változtatni a csomó mindent, mert túl sok, vagy túl kevés, vagy üres, vagy... Akkor az eddigiekből én azt szűrném le, vagy nekem volt már egy ilyen gondolatom ezzel kapcsolatban, hogy az az ember, aki összefogja, irányítja a dolgot, és kikerekíti az egészet. Pontosan. De azt az egy sztereotípia szerintem, vagy nem tudom mi a vélemény ezzel kapcsolatban, hogy az, aki ül a számítógép előtt, és klikkelget, nem tudom én mi, az már producer. Tehát nem ennyi. Tehát az is része, mondjuk. Szerintem része. Manapság tudod, hogy van ez hogy manapság egy Focusrite hangkártyával, Cassius Clay például, így szobában produkált dal, az nagy világsláger, nem nagy világsláger, de hatalmas, nagyon sokan meghallgatták a Spotin, meg sok millióan meghallgatták. Egyszerű. Manapság a mai világban a zene nem úgy működik, mint régebb. A zeneipar sem egyre gyorsabban, nagyon gyorsan bárki zenét tud csinálni otthon, viszont ha visszamegyünk az időben, fontos volt a zeneiparban a produceri. Ugye, mert sokan nem tulajdonítanak fontosságot ennek, de a hangzás nagyon fontos. Milyen mikrofont teszek oda, milyen előfog veszem fel, hogy veszem fel. Ez mind hozzájárul ahhoz, hogy a zenekar milyen hangzással jön ki, és hogy szól. Ez mind, és ami a legeslegesfontosabb dolog, az a zenekultúra. Tehát minél több világban jártas abszolút, legyen. És azt, hogy tudjad, hogy milyen hangzást akarok, hogy vesszük fel,
ez így működik, ez nem úgy működik, nem, ilyen. Csomó ilyen, persze, ilyenkor a producer dönti el, hogy nekem ebben a dalban például szükségem van egy, mondjuk vonosokra van szükség. Ki az, aki megírja? Hogy írja meg azt a vonos? És akkor megnézem, aki ez a valaki ilyen formában írja meg, ilyen, és ezt szeretem, hogy írja. Nekem ő kell, hogy megírja nekem ezt a vonos részlet. Hogyha esetleg tud keverni, és szeretné lássa, van, aki kever, van, aki vagy kiválassza azt, hogy ki tudja szintén keverni. a producer választja ki, hogy nagyon érdekes például James Bay-nek a Chaos and the Calm, ami van a Hold Back the River, például, aki produkálta az első lemez, az Jacquire King, ez egy hatalmas producer. Kings of Leon-től produkálta azt a lemezt. Viszont nem ő keverte le, és ő fantasztikus keverő, hanem Michael Brower keverte le New Yorkban. Érdekes módon. Akkor arról is beszéljünk egy picit, hogy milyen tulajdonságokkal, skillekkel és tudással kell rendelkezzen a producer. Egy jó producer, egy elfogadott, elismert. Szerintem fontos a zenei tudás. Nagyon fontos. Ugye, jó, mármint, hogy zeneelmélettől kezdve hangszerismeret, ezekre érted? Abszolút. Ugye, jó, minél több hangszeren játszasz, minél jobban érted a hangszert, annál jobban tudod, hogy ki mit játszik, ki hogy játszik. Ugye dob, basszusgitár, gitár, zongora, jól érted, hogy milyen hangszernek hol a helye. Az se árt, hogyha kicsi összhangzattant arról nem beszélve, igen. Ilyenek. Szerintem azért kell emberismeret is, tehát hogy és azon kívül nagyon jó, hogy ezt mondod, nagyon fontos, hogy személyiségét. Hogy kezeled a megfelelő művészt, hogy mennyire kényelmes, mennyire érzi jól magát a stúdióban, mennyire tudod a maximumot kihozni belőle. Ezek mind fontos dolgok. Hangtechnikához mai világba kell leértsen a producer, vagy kelletté vala, vagy az csak ha van egy jó hangmérnököd, akkor nem. Akkor csak nem, de neki, hogy mit szeret. Abszolút, ha nem, akkor persze kell tudjad azért a fázisokat, kell tudjad, de ezt kell tudjad, miért teszem ezt a mikrofont. Ha szalagos mikrofont teszek, akkor miért más, mint a kondi? Nem? Még mit kell tudjan? Hogy mikor beszélj, és mikor hallgasson. Nagyon jó, erre nem gondoltam, de tényleg. Tehát kell tudja a határokat is, abszolút. Nem kell túltolni se. Abszolút. Jó, szerintem akkor gyere foglaljuk össze, tehát főleg a jó producer, aki tud legalább egy hangszeren elég jó játszani, de minimum azért 3 meg tud szólaltatni, és ért még hangszerekhez, ért a zeneelmélethez, a zene összetételéhez, ismeri a stílusokat, ismeri az eszközöket, tehát ugyanúgy számítógépes programokon keresztül, felszerelés, kompresszorok, mikrofonok, nem tudom én mi, ehhez is azért kicsit értsen a hangtechnikához, és stúdiótechnikához. Legyen kreatív, ugye, ezt nem említettük. Ez nagyon fontos, igen. Legyen kreatív, és tudjon jól együtt dolgozni emberekkel. Igen. Ez már elég ahhoz, hogy azt mondjuk valakire, hogy producer? Szerintem igen. Ez már. Igen. Na de ez is változik. Ki tudja 30 év múlva, mi lesz a producer, vagy kiből. Biztos változni fog most már. Mert tényleg az visszanézünk az 50-es évekbe, tehát nem ez történt. Ahogy változik a világ, a technológia, úgy változik a producer is. Így van. Nálunk van egy ilyen probléma, pont ezért, mert hogy nem tudunk róla semmit itt Erdélyben. Nagyon jó, hogy ezt mondod. Múlt évben elkezdtünk dolgozni a Boszkitóval, egy bukaresti zenekar, itt jártak. Ugye az énekesük, ő 7 évet Amerikában élt, és volt ott egy amerikai zenekara, és ő nagyon tudta, hogy végignézte a stúdiókat Romániában, és neki megtetszett itt a Republik, és fel is hívós mondta, hogy ide szeretnék jönni, és az első dalt meg is csináltuk. És pont ezt beszéltük vele, Rádó Álmosának hívják, pont ezt beszéltük, hogy Romániában mennyire nincs hagyománya ennek, ugye, hogy producer, nem, mert Bukarestben sem tudták. Elmesélte az ő zenekar a Boszkitóval, amikor ugye a régi időben, 2000-es évek elején, azt hiszem, vagy 90-es évek végén, Cat Music felhívta őket, gyertek, vegyétek fel az anyagot
Bukarestben. Van egy stúdió, ott felvették, egyszerűen, és a sláger lett, majd 3 dal a lemezről, és a második lemezüket már sokkal több órát kaptak, és sokkal nagyobb stúdió, sokkal több volt a büdzsé arra. Akkor még működött Romániában, a 90-es évek végén, 2000-es évek elején még működött ez a zeneipari cucc. Oké, kiadjuk a lemezeteket, meg csak akkor nemrég kezdődött a Napster, meg a free streaming, meg a 99-ben volt, úgy emlékszem. És ő pontosan ezt mondta, hogy nem volt producer. Abban. Beküldték őket egy stúdióba, felvették úgy, ahogy érezték, és ennyi. Így is működik. Viszont annyira ő tudja, mivel Bob Ezrin dolgozott Amerikában, ugye ő a Pink Floydnak a Wall-ját produkálta, többek között a Deep Purple, neki volt szerencsére ilyen producereket dolgozni, ő pontosan tudja, hogy mit jelent egy megbízható valaki, aki azt mondja, oké, gyere, próbálj meg így. Gyere, nézzük meg ezt így. Ha eléggé nyílt vagy, és megbízol valakivel, és tudod, hogy milyen a zeneízlése, mert ez beszélgetsz, és látod, és tudod, hogy merre akarod vinni, ez egy kölcsönös dolog, és nagyon-nagyon-nagyon jó eredményeket hoz. Igen, ezt akartam mondani, hogy van az a probléma nálunk, hogy nem ismerik, hogy mi a producer, és akartam erről beszélni, hogy ő mit csinál, mit nem csinál. Igen. És mivel így nincs kultúrája, ezért nincs is nagyon sok szakember errefele, és a zenekarok nem mernek dolgozni, nem is akarnak nagyon. És itt van egy érdekes dolog, ami szerintem megint fontos dolog lehet, hogy a producer az lehet egy olyan külső szem, ami rá tud világítani olyan dolgokra, amit mi bent nem látunk. Pontosan, ez a legjobb. Ez egy nagyon fontos dolog. Abszolút. Csak itt a másik, hogy valahogy meg kell kapni a zenekar, az előadó és a producer között a közös hangot, de hogy nem nagyon mernek nyitni és próbálkozni, hogy igen, te engedjem el. Nincs hagyománya, tehát nincsenek annyira referenciák, nem tudnak a producerekről, meg van a másik oldal, hogy vannak ilyen önjelölt producerek, hogy számítógépen most összerakok valamit magamnak, és akkor én mondom, hogy producerről, és gyertek hozzám. És ez szerintem egy kicsit rontott, mert akkor mindenki ez nem ért annyira az ember. Lehet, hogy a magáét úgy minimális szinten tudja, de annyi mindenhez nem ért, és akkor persze egy ilyen taszító dolog lett a zenekaroknak, hogy én nem meg producer, ez elcseszi a számaimat, amúgy is időt, pénzt költök, mit tudom én mi. Úgyhogy bátorítunk mindenkit, próbáljátok, keressétek meg a szakembereket, nézzetek szét, akár itt a Republicban, akár máshol, nézzetek utána az embereknek, és kísérletezzetek, melyik producer mit tud kihozni, ajánlott így dalokat csinálni, mert sose lehet tudni, hogy egy nagyon vagány dolog születik belőle. Képzeljétek el, ugye Red Hot Chili Peppers, ugye? Azok a zenészek, meg 60 évesek már, ugye? Több mint 60 évesek, azok fel tudják venni maguknak nyugodtan, fel tudnák venni maguknak az anyagot, vagy a Pearl Jam, vagy képzeld, Eddie Vedder, nem, még jobb, Rolling Stones, ugyanaz a Andrew Watts, van egy 35 éves gitáros producer, most Amerikában, Dua Lipa, de Eddie Vedder szólólemeze, ugye, ami kijött tavaly, ez a 30, és a Rolling Stones szólólemez, ez a 35 éves csávó produkálja. Radiohead, Nigel Godrich, ugye? Minden lemezük vele van. És fiatalon, mint ők. Azért, mert ez bizalmi kapcsolat, és akkor azt mondja, nagyon jól működik a kommunikáció egymás között. Oké, ez így, most ezt így, most ez így, most ez így. Vagy a régi időkben Peter Gabrielnek, ugye Daniel Leno, aki Peter Gabriel már rég produkált, és végigvitt az összes Genesis tudszot, de kell egy valaki kintől, aki azt mondja, hogy oké, ez túl sok, mert ahogy te mondtad, nem belülről próbálsz, ha te egyféleképpen... Benne vagy a saját burkodba. Abszolút. És akkor nem ki kell szállni. És nem lehet tudni, ha valaki, aki kreatív és hangzásokat tud mutatni, meg kísérletezik mikrofonokkal, meg terekkel, meg mindenfélevel, az csak hozzáad. Térjünk vissza a Tesztorithoz, sokat zenekaroztál. Igen. Itthon, Vásárhely, az országban már jártatok. Te voltál külföldön is, ha jól emlékszem. Igen, Arról nem sokat tudok. 23 évet norvégiáztam.
Hogy kerültél oda ki egyszer? Nekem ez egy... Ugye a régi időben, ha zenéből akarsz megélni, ugye tudod jól, itt 90-es években a bluesból nem tudtunk pénzt keresni, mert olyan kevés fellépés volt, hogy igen, akkor is a fő bevételi forrás az a játszás volt, a koncertezés. És akkor, ha te zenéből akarsz megélni, akkor kocsmázol, ugye. Abban az időben ugye élőzenekarok voltak, és kocsmáztam egy darabig, és 94-ben alapítottunk egy zenekart, Sárosi Péter, László Lehellel, Ovi Kondrával és Pop Tamás Tónival, Forgivan volt a zenekar neve. Mit játszottatok? Egy ilyen fusion pop rockot, ilyen totoszerű valami, nagyon-nagyon vagány zene volt. És fel is vettük az akkori legmenőbb stúdióban, Kolozsvári stúdióban, a Taurusban. A Taurus stúdió 92-ben 91-ben, vagy 92-ben egy jó barátom, aki meghalt, akit úgy hívnak, hogy Adrián Berinde, ő Svájcban élt, és forradalom után visszajött Romániába, és nagyon szerette a zenét, és elment, ugye Tina Turner Svájcban élt, és Tina Turner kicserélte a stúdióját, közel az ő házához. És akkor azt csinálta, hogy felvásárolta, abban az időben ilyen adatok voltak, színben adatok, keverőpult, Otari 24 sávos magnó, 16 sáv adat, akkor már digitális korszak elkezdődött a 90-es évek elején, mikrofonok, és Kolozsváron a Dajkovics utcában meg felépítette ezt a Taurus stúdiót. Annyira profi volt, nem is tudtam, hogy így indult. Igen. Annyira profi volt, hogy bukaresti Nikita Szenescu lemez, Alifantis, a Nikita Szenescu lemezét, a duplát, Bukarestbe eljöttek a zenészek, s itt vették a Taurusban. Szurvolás, Kovádis, mindenki, Altár, ami létezett, mindenki a Taurusba állt a 90-es évek elején. Annyira menő volt ez a stúdió. És Sandy Deák ott dolgozott, Buhocél ott dolgozott, Lakó Jimmy, ott ismertem meg Jimmy-t, Sandyt, Buhocélt és Adit. Mert elmentünk a Forgivannál, elmentünk demót felvenni. A Taurusban. A Taurusban, 95-ben. És már akkor is láttam, és nagyon is szerettem, hogy működnek ezek a stúdiós dolgok. És a zenekarnak az énekese Tony volt, és közben ő norvégiázott. És 96-ban felhívott, és azt mondta, hogy gyere, légy szíves, menjünk együtt Norvégiába játszani. 96-ban elmentem, és megszakításokkal 2009-ig ott éltem. És ott és az érdekes dolog az, hogy első hónapban, amikor Norvégiában éltem, második nap ott voltunk egy házban, a zenészek házban, most valaki kopog, és egy viking, norvég csávó, sziasztok, ti vagytok a zenészek? Igen. Romániában vagytok? Igen. Akkor gyertek, légy szíves, haza hozzám, mert a feleségem moldvai, és legalább beszél románul. És elmentünk, Odvárnak hívják, egy basszusgitáros srác, nagyon magány, nagyon sokat köszönhetek neki. Elmentünk haza hozzá, és neki a háza mellett egy hatalmas hambárban egy stúdió volt, felépített egy stúdiót. Egy Trident pulttal, 414-es C12-es kapszulás, 414-esekkel, adattal, színben, nagyon-nagyon magány stúdió. És abban az időben még nem vezettem, minden nap kijött értem, és ott dolgoztam. Nap, mint nap. Kevertél, vételeztél? Nem ott segítettem neki az elején. A technikusként, meg igen. Feljátszani is. És feljátszottam dolgokat, és mindenféle demok voltak, ilyen angol csávok, ilyen bluesos csávok, dobosok, nagyon érdekes volt ott lenni. Nap, mint nap. Akkor már egy hónap után már így első hónap, amikor odaértem, már ezek. Csillagok összeálltak. Ezt mondom, hogy ez így az élet így adta. És visszatérve a visszaigazolásra, tőle vásároltam egy VS Rolandot, abban az időben volt egy 8 sávos, biztos emlékszel a VS. Igen. Elvásároltam részletbe tőle, már vételeztem, és demokat csináltam. És 99-ben már stúdiómonitort vásároltam magamnak, vásároltam egy AKG Solitube-ot, és egy DJ hangkártyát, DJ00. És akkor ott már is kezdted a vételeztés, vételeztem, producer, utat járni. És kezdtem
dalokat írni, és ilyen amatőrebb embereknek demokat csinálni, meg dalokat felvenni. És az első visszaigazolás 2008-ban volt, mikor beküldtem egy dalt az Eurovízióra, Bukarestbe, és 8. lett a 300-ból. És akkor azt mondtam, oké, most már ez így van, akkor tényleg ez jó, amit csinálok. 2009-ben megint bekerült, 4. a 300-os, akkor már elkezdtem pénzt is keresni a stúdiózásból. Mennyi idő telt el? Jó sok. Kimentél? És sok kudarc volt, nagyon sok. 2005-ben küldtem, 6-ba küldtem, 7-be küldtem, és ilyenkor, mikor semmi visszajelzés nincs, akkor nem könnyű azért. Ja, és amit elfelejtettem, megint egy ilyen útmutató volt, hogy írtam egy dalt 2004-ben, és felhívott Adrián Ionescu, Romániának egyik híres producere, aki Buenos Aires Beatot produkálta, a Loredana Grozának, és ilyen szinti guru volt Bukarestben, és mondta, jöjjek be, mert közösen meg szeretné hangszerelni ezt a dalt, amit írtam. Egy közös Dan Kramerman hanverünkkel. És akkor már bekerültem, megismertem őt is, megismertem Dan Kramermant, és ők segítettek, ők írtak be az útsemőrébe 2004-ben. És az már mind beírtak az útsemőrébe? Ők írattak be, rajtuk keresztül lettem. Aki nem tudja, az a romániai jogvédő szervezet. Igen. A Román Artisius, igen. És ez 2004-ben, 2006-ban írtam, van egy srác, akit úgy hívnak, aki Kriszti Nisztor, aki ludasi, ő is, de neki szerződése volt a Rotonna. Smiley, Marius Moga, meg ilyenek voltak a producerek, meg a dalszerzők a lemezén. Volt egy híres dal a Kosdé Portokállal közösen egy 2000-es években, és írtam 2 dalt, és befogadta a Roton, és akkor el is adtam 2 dalt a Rotonnak 2005-ben, vagy 2004-ben, nem emlékszem már. És emlékszem, bejöttem Bukarestbe, de nem szólt jól a keverés, mert nem tudtam még keverni. És mielőtt bement volna a Rotonhoz, bevitt egy másik producerhez Bukarestben, Kerestély. Az édesapja Kerestély Zsolt, aki híres dalokat írta a régi 70-es években, de a fia már nem tud magyarul. Maros megyei Kerestély Zsolt, tóháti származású, Bukarestben, 70-es években Bukarestben élt. A fia Andrejnak hívják, ő is producer, Münchenben ilyen audiotechnikát végzett, abban az időben nagy dolog volt. És mielőtt bementünk volna a Rotonhoz, megmutattam a dalokat neki CD-n. És mondta nekem André, hogy jó, ez vagány, de ezek nem szólnak jó. Ez nincsen jó elkeverve. És az elején felkaptam a vizet, de volt annyi lélek jelenít, ami azt mondja, oké, de mennyire kevered le nekem őket? Mondta, ennyiért. És szinte, úgy emlékszem, hogy szinte azt a pénzt, amit kaptam, azt hiszem 800 euróra adtam meg 2 dalt abban az időben. Nem tudom, mennyit fizettem abból. Andrénak, hogy lekeverte a dolgokat, és felkerült a lemezre. A 2 dal. Megírta a befektetés? A legjobban, igen. Csomó mindent. Ő taxit kevert abban az időben, és minden, ami az Atomi tévén ment, nagyon sok minden kevertő. Nagyon-nagyon jól dolgozott. Kicsit még térjünk vissza Norvégiára. Ott mennyi idő telt el, amikor már átfordult, azt mondta, hogy ebből meg tudsz élni, most már eljutottál egy olyan szintre, fejlődtél, tanultál, Norvégia nagyon jó pénzkeresési lehetőség volt mindig, mert nagyon jól fizettek ott. Mondja, zongorabároztam 2003-ig duóztam, meg trióztam. Akkor sokat játszottál is párhuzamosan. Nagyon sokat. És az a sok dal, amit megtanulsz, csak hozzád ad. Elkezdve minden, Szinátrától kezdve minden utolsó slágerig, megtanulni a dalokat, megjátszani, csomó mindent, ez csak hozzád ad. És abban meg lehet élni. Akkor itt egy jó tanács a zenészeknek, hogy ne féljenek minden stílus kipróbálni és mindent játszani, mert az csak fejleszt. Abszolút. Tehát ki kell mozdulni a komfortzónából, nem kell arra építeni egy saját előadót, de jó, ha mindenfélét játszik az ember. Jó, és ki tudsz szállni ebből, csak megnézni, hogy milyen stílus, hogy kezelni meg. És hány évet voltál kint? 23-at. 23.
Igen. És miért döntöttél úgy, hogy hazajössz? Szerintem az élet így hozta. Én még kiártam a világjárványig, még kiártam heteket. Egy hetet, másfél hetet, 2 hetet kiártam, mert ugye Norvégiában nőttem fel. Nekem életem része Norvégia. Én szeretem azt az országot nagyon. Csomó haverem van, csomó zenész megismertem, csomó producer. Itt is jártak jó zenészek, jó producerek. Most már ugye annyi meló van itt, hogy nem tudok kimenni. Ugye nem is. És őszintén úgy már megöregedtem arra, hogy menjek és... Annyit járkáljon az ember. Igen. Kényelmesebb így. Kialakult egy ilyen jó pattern, ami nem szeretem. És amíg kint voltál, az itthoni az így elcsendesedett? Vagy időnként jöttél haza, tudatosan foglalkoztál dolgokkal? Hogy 2003-tól 2009-ig, amíg a fiam megszületett, 2 hónapot, 3 hónapot mentem, 2 hónapot, 3 hónapot itt voltam. Ez sem működik jól, mert ha elkezdesz valamit itt, akkor már visszamész, mert és tudtam, hogy előn az idő, mikor meg kell állni, és akkor vagy itt, vagy ott. Ugye, nem. És meg tudtál arra az időre, amikor már gyereket vállaltál, akkor már láttad, hogy működik ez a dolog, meg tudsz élni ebből, fenn lehet tartani családot. Igen, akkor felépítettük egy stúdiót az akkori zenekarommal, és akkor ott már a Titánnak a 3. lemezét ott csináltuk, és ott egy csomó meló volt, és onnan már ez a 3. stúdió itt Vásárhelyen, amit felépítettük. És mikor hazajöttél Norvégiából, akkor kezdődött a stúdiós dolog? Vagy mi történt akkor? Alán beszéljünk erről. Vagy már mielőtt eljöttél onnan, már béreltünk, tehát már ez terve volt? Terve volt, de nem, csak bérelt stúdiók voltak. Átvettük, volt kollégám, átvettünk egy pincehelyiséget, ahol az előtt stúdió volt, itt Vásárhelyen, ott voltunk 2005-től 2009-ig, aztán felépítettünk egy stúdiót itt a város végén, elég jó stúdió volt, ott voltunk 2009-től 2014-ig. És lassan 2015-ben kezdtük építeni ezt, és 2016-ban költöztünk be ide. 8 éve itt vagyunk. Az már szép. Igen. Van Bird Music Record kiadó, igen, amivel csináltuk egy csomó mindent. Röviden mindjárt azt is érintjük. Van a Studio Republic Production, igen, és akkor most már nektek van koncerthelyetek is. Igen. Mi volt legelőször? Legelőször de a Republic előtt a Bird Music volt. Sái Robert barátommal a Bird Musicot úgy indítottuk, éppen néztük Robival, hogy azt hiszem az első videót, amit lefilmezett, az Bagosiknak az első daluk volt, és rögtön rá egy hétre egy itteni zenekarnak, a Sherrynek, egy rock'n'roll, old school rock'n'roll bandának, mondtuk Robival, gyere, segítsünk nekik, én meghangszereltem a dalukat, és Robi felvette. A zene az életem. Az volt az első Bird Music dal igazán, amit volt, 2008-tól létezik a kanál is, de akkor csak a Titán kerül fel egy dallal. A YouTube csatornára, és nem is foglalkoztam vele egyáltalán. Ilyen Bokor Barninak, a barátomnak milyen lirik videói felkerült, de ennyi volt, tehát nem volt semmi. És 2015-ben Robival mondta, hogy gyere, csináljunk valamit. És Sherrynek elkezdtünk Sherryket csinálni. Ugye, csak úgy egyszerűen. És az lassan megnőtt. És miután 2016-ban megalapítottam Dán Máské kollégámmal a Republikot, akkor azt mondtam, oké, ezt tudjuk, gyere, ezt ne zavarjuk össze az egészet, és Bird Music legyen a magyar fiókja a Republiknak. Bird Music csak magyar. Minden, ami Bird Music van, az magyar. És a Republikon van angol is, van román is, van mindenféle, de a Bird Music a fiókja, a magyar fiókja a Republiknak. És ezeket amúgy megtekintetik a nézők, a Bird Music Record YouTube csatorna és Republic Productions. Igen. Tehát ezeken a YouTube csatornákon meg tudjátok nézni, hogy milyen dalokat, milyen zenekarokkal dolgoztatok többek között a múltban, mert azért minden nem kerül fel, ugye? Csak akikkel úgy dolgoztok együtt, mint kiadó. Igen, pontosan. Igen. Hoztam még egy játékot, de azelőtt azt szeretném megkérdezni, hogy mit csinál ma egy kiadó? Tehát mi az értelme? Van-e? Nincs értelme. Nincs értelme. Jó, hogy van kiadótok akkor, ugye? Figyelj, ez annak tudható be, hogy
én old school vagyok. Nagyon szeretem az old school vételt, az old school ilyen, most félig viccesen mondom, de vannak előadók, akik nem engedik meg maguknak azt, hogy CD-t adjanak ki, nem engedik meg maguknak azt, hogy bejönnek a stúdióba, de tehetségesek. Uh-huh. És akkor mi azt mondjuk, hogy oké, mi segítünk nektek. Egy publishing deal, és mindenképpen vigyázzuk arra, hogy a publishing deal olyan legyen, hogy az előadót segítse. Uh-huh. Manapság minden transzparens. Manapság te látod a disztról mennyit generál, te látod mennyit generál YouTube. Ötlet. Úgyhogy itt nem lehet zsákba macskát árulni. Uh-huh. Mert jaj, most ez ennyi, vagy ennyibe kerül. Oké, ennyit fektetünk be, ennyit hozott vissza. Akkor lényegében arra jó, még most is egy kiadó, hogyha van egy kezdő előadó zenekar, abszolút, akkor nem engedheti meg magának, hogy annyi pénzt tegyen bele, vagy nincs egyszerűen pénze, hogy profi vételtől elkezdve terjesztésen keresztül, blablabla, egy csomó háttérmunkát, amivel gyorsan és nagyot tud haladni, és ezt csinálja a kiadó, hogy segítetek felvételt készíteni, van egy szerződésetek, ugye gondolom attól függ, igen, hogy milyen kötők zenekarral, felvételkészítés, videóklipgyártás, ezt terjeszteni a streamingeken, meg abszolút, mindenhol. Ez mind pénzbe kell. Ebbe a háttértevékenységekbe, produceri tevékenységtől, mindentől elkezdve ebbe. Jó, manapság már annyira fejlődött a világ, főleg a fiatalabb generáció sok mindent magának megcsinál, ugye? Abszolút. De hogy azért még most is van ennek értelme, mert egyszerűen nincs mindig annyi ideje az előadónak, hogy mindennel foglalkozzon, de ezt egyéne válogatja, ugye? Hogy abszolút. Ki mit szeretne, hogy szeretném. Hogy lehet fenntartani Erdélybe manapság egy stúdiót, egy kiadót, egy pénzügyileg ezt hogy lehet megoldani? Most már ott vagyunk, hogy önfenntartó. Most. Uh-huh. Hány év kellett? 8 év után. Hányan vagyunk? Zoltán, Csabi, Dávid és Áron. 5-en vagyunk. Őket is bemutatjuk majd igen, a videóba, úgyhogy azt nézzék most már feletartani. Kell vigyázni, milyen árakat. Ugye azt nem kell elfelejteni, hogy Marosvásárhelyen élünk, ahol nem Bukarest. Ez a stúdió, ha Bukarestben lenne, sokkal többet generálna, sokkal többet. Viszont mi szeretjük itt, ugye? Csomó magyar zenekar van itt, csomó román zenekar, már jönnek a bukarestiek, jönnek Tulcsáról, jönnek minden felülről, és ez jó. Apránként lehet felépíteni csak. Folyamatosan kell dolgozni. Egyfolytában, és nagyon profi kell lenni, és nagyon komoly kell lenni. És megtérítette már azt a befektetést, mert ezek a felszerelések azért nem hiszem, hogy megtérítettem, nem térítette meg, de nem az volt a cél, hogy egy előre megtéríts. Persze az a cél, hogy önfenntartó legyen, és önfenntartó legyen, és egy olyan közösséget kialakítani itt az itteniekkel, tehetséges zenészekkel és producerekkel, akik ugye teret adni mindenkinek. Ez a lényeg. Mert ugye ezt meg tudtam volna csinálni azt is a kollégámmal, és ezt mint eddig, egyedül dolgozom reggeltől estig, és csinálom az egészet, de nem ez a cél. Az a cél, hogy többen legyünk, sokszínűbb, és ha többen vagyunk, jobb. Így van. Mindenki azt szereti, megkapja a helyét, az jó tud fejlődni. Nagyon magánközösség van itt. Szerintem is. Én ezt alá tudom támasztani, akárhányszor idejövök, több embert is máshonnan is ismerek, nagyon-nagyon jó hangulat, és látszik, tehát ezt elmondtam a megjelenéses videóba is, van 2023 első feléből megjelenéses videó, tehát erdélyi zenéket mutatok be, és több van abból is, ami itt készült nálatok, és ott is látszik, hogy mennyire sokat dobott az erdélyi, hogyha csak erről a zónáról beszélünk, milyen jó minőségű anyagok születtek, klippek, stb. Úgyhogy egyértelműen szerintem nagyon-nagyon sokat dobott ez az erdélyi zenei életen, úgyhogy reméljük ez továbbra is így lesz. Gyere, egyet játszunk, és utána majd áttérünk más témára. Hoztam én idézeteket zenekaroktól, kérlek szépen. Magyar zenekaroktól? Olyanokkal, akikkel dolgoztál. És dalszöveg. Jó.
kíváncsi vagyok, mert általában a keverő emberek, azaz nálam is ez van, tehát sok zenekarnak sokszor hallottam a dalát, de nem mindig jut eszembe a szöveg, mert nem arra figyelek. Ez jó lesz. Felolvasom a részleteket, és akkor te ki kell találjad, hogy melyik zenekar, és esetleg melyik dal. Ha mind a kettőt eltalálod, az a legjobb. A nézőknek pedig, hogyha ne talántán valamelyik ismerős nektek, akkor kommentbe írjátok meg, vagy ha felkeltette az érdeklődéseteket, valami megtetszett, azt is nyugodtan írjátok meg a dalokból, és majd utána tudtok hallgatni, elmondjuk, hogy kitől, mitől, melyik dal lesz. Na, az első az így szól, hogy a szemében tűz van forra vérre, akármit eladna, pár töltényre volna szüksége, hogy lőjön a holdra egy zászlót, hogy valaki jöjjön érte, hatalmas ember kiált utána, hogy ők igényt tartanak rája, az arca, a kezei, a szája, a mája, minden egyes porcikája. Raklap. Yes. Hirtelen nekem is a dal járt a fejembe, és azért volt ilyen nehéz ritmikailag összehozni. És melyik dal? Marslakók? Így van. Teli találat. Nagyon jó. Következő, ahogy élünk, az oly lenyűgöző, olyan pompás, olyan édes, olyan fényűző, a napfény sajnos nem megvethető, füstös égen aranyadért át nem hatol ő. Basszus. Tudom, ismerem azt, hogy csak nem tudom már. Vajon segítek, ha megmondom, hogy férfi, női zenekar? Segíts, légy szíves, mert- Jó, akkor ez egy női. Inkább női előadó. Pocsai Eszter? Nem. Jaj, nem, Oncsi. Azaz. Igen. Tudtam. Ahogy élünk, az oly lenyűgöző, olyan pompás, olyan édes, olyan fényűző. A napfény sajnos nem megvehető, füstös égen aranyadért át nem hatol ő. Jó, és ez melyik dal? Te nem írtam le a címét. Jó. Igen, a Fight. De ez Így van. azért nem tudom, mert ezt Bagosi Laci produkáltam. És nem én kevertem, úgyhogy ismertem a szöveget. Jó, ez Ismertem így a ér, szöveget, igen, de igen. nem, ezt nem én kevertem. Ér a mentség, ér, tehát Igen. nem 100%-os Ez a a fight, ugye? részvételt. Ez, Igen, így van a igen, Fight. igen. Jó, harmadik. Tombol az idő és fáj a fejem, valamit innék, de nincs hozzá kedvem. Valahová mennék, de nincs hozzá kedvem, egyedül maradnék, de ahhoz sincs kedvem. Ez a kedves Marton Zoltán barátom. Szintaxis. Szintaxis, így van. És melyik dal lesz? Tombol az idő, így van. Tombol az idő, és fáj a fejem. Valamit innék, de nincs hozzá kedvem. Valahová mennék, de nincs hozzá kedvem. Egyedül maradnék, de ahhoz sincs kedvem. És akkor van még egy. Én felszállok, mert tudom, hogy oda kell érnem, engedd meg, hogy úgy legyen, ahogyan régen. Hisz játék volt az élet minden egyes perce, én leszállok, s te gyere velem valahová messze. Melamur. Yes, és meg valahol messze, így van. Hisz játék volt az élet, minden egyes perce. Én leszállok, s te gyere velem, valahová messze. Na hát elég jól ment, tehát bennem maradt ezek nekem. megmaradnak, ha ezeket kevered, akkor megmaradnak. De Tombol az időt azt hiszem nem én kevertem, azt Dócz Járon, Kis Zoltánnal, azt hiszem, hogy ketten keverték, azt hiszem. Térjünk vissza, pici stúdió még, Igen. aztán koncert, meg Erdély. Melyik a kedvenc stúdió eszközöd neked? Innen, fentről, bentről, akármit mondhatsz. Egyet? Mondjál 3 nyugodtan. Hú. Nagyon nehéz kedvenc eszközöt mondani, mert ezek eszközök, tudod, csak segítenek valamit felvenni általában. Nem ez kellene legyen a lényeg, Aha. ha belegondolsz. Szeretem ezt a NIV kompresszort nagyon szeretem. Uh-huh. Mit csinál a kompresszor, aki nem ért hozzá röviden? Visszafogja a jelet.
egy bizonyos erősségű jel bejön, és te megadod neki, hogy mennyit fogjon vissza, vagy mennyit. Milyen gyorsan, vagy milyen lassan. Dinamikával. Pontosan. Ez a NIV kompresszor, ugyanakkor ez a 1081-es NIV preamp. 1081-es, ez a kedvenc. És a harmadik, a Pultec preamp. Aha. Bocsánat, Pultec Echo. Lámpás Echo a Pultec. Hangszínszabályzó. Equalizer. Igen. Azt hittem, azt mondod, hogy a szék, meg kényelmesen kell ülje, vagy nem tudom, meg kávés csésze, de mire is gondoltam egy stúdió hangmérnök, tehát kompresszorra, nyilván gondolhattam volna, hogy az lesz a jó. Maradjunk még kicsit a Republicnál. Nyitottatok egy koncerthelyet is. Az igen. mikor nyílt? Tavaly előtt. 2023 év eleje, ugye? Igen, januárjában, 2023. Republic Hub az a neve, és az hol van Marosvásárhelyen? Maros-Szentannán van, az Iskola utcában, koncertterem is, de ugyanakkor stúdió is. Aha. Van 12 nagy gobonk. A termet úgy, ugyanaz az ember, aki ezt a stúdiót tervezte, az akusztikát, ő tervezte a teremnek is az akusztikáját. Hát úgy van felépítve, hogy panelekkel, meg akusztikai nagyon jó. Nagyon jól szól. Vételezünk is ott népzenét, gobokkal, és nagyon-nagyon profin lehet venni. Sőt, így jazzt is vételezünk ott. Zárójelbe most így eszembe jutott, hogy nagyon sok mindenről nem beszéltünk, hogy hogyan épül egy stúdió, milyen eszközök vannak, meg egy csomó apró részletről, mert ez a műsor most nem arról szól, de majd fogunk egy ilyent is csinálni, és akkor írjátok meg kommentbe, hogy mi az, ami érdekel, mi az, amit bemutassunk nektek, miről beszéljünk, hogy hogyan kell berendezni egy felvevőszobát, vagy bármi, ami kérdésetek van, írjátok meg kommentbe, és akkor majd az Norbék a következő, vagy mikor oda jutunk a szezon után, akkor csinálunk egy ilyen adást is. Mennyire működik a Republic Hub? Hát úgy képzeld el, hogy most tele van minden hétvége majdnem. Tehát van annyi eseményetek van. Annyi esemény van. De az embereket... Most csak azokról az eseményekről beszélek, amik koncertek. Azon kívül rengeteg privát esemény van, ilyen szalagavató, meg ballagás, meg csomó minden. Ja. Mennyire nehéz odaszoktatni a közönséget, megszoktatni, hogy itt esemény van, hogy ennyi egy koncert, hogy mindig történik valami, mert ez azért bejáratni ez egy még új, helyet, az azért de hosszabb idő. De mivel nagyon profi a hely, és nagyon jó az akusztika, és nagyon jó a cucc, ami benne van, nagyon kényelmes, nagyon jó meg ki van találva, szerintem nem lesz gond. Nem lesz gond. Azok, akik koncerteztek más helyeken, itt Vásárhelyen, és koncerteztek a Hubban, garantáltan a Hubban mennek vissza. Most bukaresti zenekarokról beszélek. Megnéztem mindegyik oldalt, és egy dolog megszúrta a szememet, hogy miért csak, nem biztos, hogy csak, de 90%-ban a felületeken románul kommunikáltok. Eznek mi az oka? Ez nagyon jó kérdés, mert pont a múlt héten beszéltünk egy magyar kommunikátorral, aki át kell vegye ezt a felét is. És ha minden jól megy, a jövő hónaptól lesz egy valaki, aki csak ezzel fog foglalkozni. Akkor ez csak kivitelezés dolog, és ugye pénzről van szó, fel kell venni miatt. valakit, aki ezzel foglalkozol, ugye, és ez hiányos nálunk. Nem azért, mert előnyösebb nagyon jó kérdés. Nem. Ha csak ezen, akkor nem létezne Bird Music. Nem, ez kell valaki, aki magyarul jól kommunikáljon, és ezt megcsinálja, és beszélő félben vagyunk. Egyeztetünk most. Szuper. Úgyhogy aki az anyanyelvén szeretné hallani, az ne féljen, mert most mindenféle nyelven kap infót, de amúgy a lényegeket így is úgy is megtalálják, úgyhogy. Közben te voltál Eurovízión, ezt el is felejtettem. Igen. Ezt ne hagyjuk ki, ezt a részt. Mi volt ott? Mit csináltál? Játszottál? Kikkel? Mi történik ott? Ez hol volt? 2004-től 2010-ig volt egy bandám, Tabasco néven futott, ilyen funkisabb dolgokat csináltunk, és 2008-ban is
szerepeltünk, eljutottunk a döntőig, és 2009-ben is döntőben voltunk. És a döntő az full live-ba ment? Nem. Magyarországon a dalban van full live. A negatívra, tehát negatív csak a hangok. Csak az énekek. Csak az énekek, mint a nagy Eurovízió. Az is pont ugyan. És egy felkészülés, egy ilyen élősorra... Élősor nagyon komoly az. Tehát az nagyon komoly, másodpercre bevágva minden. Ki van találva minden szépen, hol állsz, mit csinálsz. Persze, ez komoly. És hány forduló? Tehát az egyik vannak az elődöntők, az elődöntők, és végül a 12 döntős lesz. Tehát 12 elődöntő, 6-6 megy tovább, és így volt abban az időben. És 12-2-en lesznek a döntőben. Ez csak az első fontos, ugye, számítsa. És hogy eljutottatok odáig, képernyőn szerepeltetek, ez mit hozott? Abban az időben nagyon jó volt, mi rengeteg koncertet hozott. Gázsi megnő, koncert, fellépések, ez jó volt. Megírja, jó lehetőség, akár, hogy nem szeretik a zenekarok, hogy fél playback, vagy bármi műsorban tévés szereplés, de hogy van. Nagy lehetőség, igen. Abban az időben nagy lehetőség volt, igen. Mennél még egyszer? Nem. Miért nem? Mármint dalt írnék. Én szoktam milyen dalszerző táborokba járni. Bármikor, sőt írtam azzal a csajjal, aki megnyerte a Heroes-t, a svéd Eurovíziót megnyerte. Az itt volt nálunk a Republikban, volt dalszerző tábor tavaly. Linnea Debnek hívják, és írtunk is egy Eurovízió dalt vele. És benne lennék szívesen egy Eurovíziós dalírásban, de nem hiszem, hogy érdekel engem. Nem menni már szerepelni. Felmenni a színpadra, és szerintem vannak fiatalabbak, akik jobban csinálnak. Nem, úgy érzed már nem a te asztalod, egy háttérből. Beszéljünk egy picit arról, hogy hogyan készül el egy lemez. Azt, amit az ember megfog kézbe, meghallgat interneten, jó, most már lemezt azért kevesebbet hallgatunk, de hogy mi ennek a folyamata röviden az elejétől addig a végéig, hogy készen van és megjelent? Hát az előkészület, ugye a zenekarról beszélünk, vagy külön előadó, a zenekar esetében ugye ők próbálnak, gondolom. Vannak zenekarok, akik egyből ide bejönnek, és itt próbálnak, és itt állítjuk össze a dalt, itt vesszük fel. Tehát felvesszük a dalt. Ugye az... A dalszerzésbe is besegítesz esetleg? Bizonyos dolgokat ki lehet cserélni, ha sántikával valami ki kell cserélni, akkor kicseréljük itt helyben. Van, amit nem kell kicserélni, jó összeáll. De általában itt felvesszük a dalt, ugye? A következő, jönnek az overdubbingok, ha rájátszások, ha szükség van, zenekartagok külön bejönnek, ha szükség van. Vannak például dalok, mint például Szintaxisnak nem tudom hány dala, a Népdal 4, ugye élőben van felvéve az egész. Itt minden őten egyszerre játszanak, és az úgy raklap rengeteg dalt felvesz egyből. Felveszed a dalt, lekevered, és elküldöd masterre. Mastering után megérkezik, már elküldöd a CD kiadónak, amik kinyomják a CD-t, és ennyi. Lényegében. Nem olyan túl bonyolult, persze vannak részletfázisok, minden, de nem egy olyan extra, hogy feltétlenül évekkel teljenek, vagy valami, tehát ez egy jó struktúrát, hogy jó hozzáállással, rövid időn belül meg lehet ezt oldani. Egy nagy kérdés az, hogy számomra, hogy mennyire fontos az idő, amennyit eltöltesz ezzel. Tehát van egy olyan időkeret, amit azt mondod, hogy ez alatt meg kell csinálni a dalt, vagy ennyi alatt meg kell legyen, hanem csak időpocsékolás, vagy kell hagyni kiforni, mert úgy látom, hogy itt is vannak problémák felénk az, hogy egy dalt, vagy egy lemez megjelenést évekig csinálnak, mert hogy ez nem működik, mert még kéne várni, mert még ez, mert azért még kell az. Ezért kell producer. És azt gondolom, hogy persze manapság megvan ez a kényelem, hogy felvettük, el van mentve, és 4 év múlva kinyitom pontúj onnan. Jó az a kényelem? Inkább nem, mint igen. Azt gondolom. Miért működött a régi időben, hogy megmut a stúdió, le volt foglalva az a 7, vagy a 2 hét, és te tudtad, hogy
nem tudom én, március 10-től 25-ig bent vagy a stúdióban, te fel kell vedd azokat a dalokat. Abban az élethelyzetben vagy, azokkal a zenekartársakkal, azokat a dalokat megírtátok, elpróbáltad őket, esetleg én egy producer még egy pár dolgot kicserélsz, felveszed, és az van. Abban az évben, abban az élethelyzetben ez vagy te. Hogy jövőre biztos változol, 2 év múlva megint változol, és ezért működött az. Képzeld, hogy Miles felvett egy nap alatt egy lemezt. Jó, az jazz. De abban az abban, amikor volt, úgy improvizált, azok jöttek ki. Megvan. És remek művek, ugye? És így van, persze voltak ilyen Michael Jacksonok, akik milliókat küldöttek, 3 stúdió le ott foglalva, alig ment arrafele, és persze nagyon jó lemez adott ki a Bad, nem tudom. De voltak Soundgarden. 1 hónap alatt meg volt a lemez. Kiadták. Ott van. Akkor nem éri meg ezzel Én annak a híre vagyok, hogy vedd fel, koncentrálj oda, az időbe, tedd oda magad. Mert egy év múlva más leszel. Én is ezt látom amúgy. Tehát én ezt gondolom. Főleg ezért tud jobban elhúzódni, hogy most kicsit félreteszem, aztán már annyit változok egy év alatt, hogy már másképp csinálnék, megint pontosan. Akkor megváltoztatom. De mindenki... Megint tolom, megint másként, soha nincs vége. De mindenki ezt mondja, Chris Martin láttam, azt mondta, amikor... Coldplay-nek az énekese. Coldplay énekese, igen, mondta, hogy autóban azt hiszem a Klax hallottad, hogy jó, hogy másképp csinálnám most. De akkor az volt, úgy csinált. Prince azt mondta, hogy ne kérjetek tőlem most 20 év múlva, hogy Purple Rain csinálják megint, mert nem fog Purple Rain csinálni, mert abban az élethez akkor az jött. És ez... Azzal a hibáival mindenne együtt úgy a jó, hogy amikor úgy megszületik, létrejön. Pontosan. Miért ajánlod zenekarnak, egy előadónak, hogy menjen stúdióba a mai világba? Persze megvan az a kényelem, otthon felvesszük, vesszük, olcsó, de mégis mi az, amit nem kap meg csak a stúdióban, csak ha ide jön el felvenni, csak itt dolgozni? Hát mindenek előtt jól felépített szoba, előfokok és mikrofonok, amik nagyon-nagyon fontosak, és szakemberek. Ennyi. Szerintem ez bőven elegendő. Több lehetőség van, amiből próbálkozhat, abszolút. Amit kipróbálhat, hangzás, stb. Hangszerek, mindenféle hangszer, mindenféle több lehetőség van, ahogy te mondod. Csak tudatosnak kell lenni. Abszolút. Tehát azt mondja, hogy most eljön, és akkor oda teszi magát, oda koncentrál, 6. hangszakat megcsinálja, és kipróbál mindent, és dolgozik. Így van. Kicsi erdélyi zeneipar, gyere, menjünk rá erre a témára. Mit szólsz most 2024-ben az erdélyi zeneiparhoz? Én büszke vagyok arra, hogy Erdélyben ilyen zenekarok van. Nézd meg, Bagosi Laci, szupersztárok Magyarországon. Tehát ki gondolta volna 20 évvel ezelőtt, hogy ez lehetséges. Ugye? Vagy Bukarest volt az erdélyeknek, vagy Budapest. De nem igazán hallottál pár megasztár, Tolvaj Renni, meg nem tudom kik voltak, akik eljutottak, Baris Gergő, a döntőig is, ugye. De manapság jó vagy, szerintem lehet, nyugodtan eljuthatsz messze. Mármint Budapestre, vagy sőt, Bukarestbe is. Nyugodtan. Klubozás terén, jó, az a zenészek terén vannak jó zenekarok. Szerinted kevés vagy sok van? Mondjuk nem igazán követem úgy részletesen, de olyan, azt látom, hogy jön az új generáció, és tehetségesek. Ez a raklap, tehát meg se fordult volna a fejembe, hogy egy ilyen 15-18 éves zenészek, ugye, Tom Waits, Pink Floyd, meg ilyen alapokkal jönnek. És mennyire jó lesz, és mennyire jó, hogy ilyen is van. Közönség oldalról hogy látod, hogy mennyire menő fogyasztani az erdélyi zenét, meg erdélyi zenekarok koncertjeire járni? Én sokat nem jártam koncertre, szégyenszemre. Syntax is, meg az itteni zenekaroknak a koncertjeire elmegyek, ugye, mert nagyon-nagyon sok a munka, és nem igazán járok. Viszont én úgy tudom, hogy fesztiválokra csomó erdélyi zenekar ott van, ugye a Double Rise-on, a Tusványoson, a Egyfesten, csomó erdélyi zenekar mindenhol játszanak, úgyhogy ez jó, mindenképp jó. Igen, azt többször érintettük, hogy a fesztiválok nagyon jól mennek, és az dübörög.
Van azért egy kérdés, hogy a klubszezonnal mi Igen, lesz. ez tehát, baj, ez most majd... Azt vettem észre, hogy fesztiválon menő, de ugyanakkor el kell mondani azt is most, hogy például a Vibe-on a Dreamflow-on kívül nincs egyetlen zenekar sem az idén. Egyetlen erdélyi zenekar sincs. Ez szerinted miért lehet, vagy mi lehet az oka? Nem tudom. Meg kellene kérdezni a Vibe szervezőket. Na, írják meg a Vibe szervezői kommentbe, hogy... Igen. Mi változott 90-es, 2000-es évekhez képest? Mi másabb most, mint akkor volt? 90-es évek elején nem volt internet, ugye? Ugye 90-es, 95-6-tól kezdődőleg lassan jött az internet, és ugye most ott vagyunk, hogy olyan információ áradat van, hogy el kell döntsd, hogy mit választasz, és mit nem. Tehát melyik podcastet hallgatják, hogy pontosan, azt is el kell döntsék, igen, és kell tudni szelektálni. Csomó jó dolog történt. Azt gondolom, hogy ha tudsz szelektálni, akkor segítségedre válik ez a minden, sok információ. Mindenhez hozzáférhetőség. Pontosan. De ugyanakkor a 90-es időkben jobban működött a zeneipar. Azt gondolom, mert ugye volt egy ilyen standard sablon, amire a zenekarok jöttek, produkálták őket, kiadták a lemezeket, és utána meg túlnézták, meg koncerteszik. Most már nem tudom, hogy mennyire működik ez. Fontosabb volt akkor az élőzene, vagy a zene, a koncertre járás, a közösségi élménye nagyobb volt-e, mint most? Vagy ez a zenefogyasztási szokások mennyire változtak szerinted? Nem sokat, nem tudom. Szerintem nem sokat változtak. Az emberek járnak fesztiválokra most is, ugye? Akkor is nagy fesztiválok voltak, ugye a Sziget, meg a Glastonbury, meg ezek a hatalmas fesztiválok, azok léteztek, és azok mindig működtek. Amit mondtál, a klubos dolgok, azok nem tudom mennyire érintik a klubokat, ezek a nagy fesztiválok. Rengeteg nagy fesztivál. Biztos a szabadtéri rendezvények, főleg az ingyenes rendezvények, azok itt Vásárhely környékén, persze. tehát Maris Fest, Vibe, annyi fesztivál van, hogy Untold, Electric, nem is beszél, Mamayan, milyen szín, nem tudom, elfelejtettem a nevét, de annyi van, hogy nem igaz. Igen, mindenképpen azért megszorítják a fesztiválok a klubéletet, de hogy valahogy fel kell venni ezzel is a versenyt. Nincs amit csinálni. És ti is ezt próbáltak a hubba is, hogy nevelni abszolút. a közönséget, Igen, lehetőséget adni, ezt másképp nem lehet. Vannak jobb időszakok, nehezebb időszakok, úgyhogy bátorítunk mindenkit, ugye, hogy menjenek koncertekre, fontos. hallgassák meg a zenekarokat, szocializálódjanak. Abszolút. Bejött egy olyan is úgy, hogy most internet, Netflixezek, kényelem van otthon, jöjjenek át a haverok, meghallgatom a zenét, megnézem a koncertet otthon. Így van. Van egy ilyen faktor, régebb nem volt, el kellett menni. Így van. El kellett menni, úgyhogy, de azt a közösségi élményt szerinted tudja valami pótolni? Nem, az energia, ami ott van bent a hangszórok között, meg az emberek között, az semmi nem adja vissza neked. Az biztos, hogy nem. Van egy ilyen blokk a műsorban, ezt az elején akartam neked bejátszani, de most relevánsabb, hogy most szóljon, hangzódjon el ez a kérdés, hogy az előző vendég kérdez a következőtől. Az előző az Árpi volt, Árpi and Zibbenből, ők egy kolozsvári lagzis cover band, magas szintre vitték annak a művészetét, és ő tett fel egy kérdést, majd megkérlek, hogy te is tegyél fel egy kérdést a következő vendéghez utána. Na, bejátszom, így szól a kérdés. Miért választottad ezt az utat? Jó kérdés. Szerintem ez az út választott engem. Nem. Jó kérdés. Érezted, hogy ez kész. Abszolút, ez ilyen abszolút. Ez magától adódott, és így az út választott. tálulkozott. Igen, végül is. Igen. Jó, és akkor tegyél fel te is egy kérdést a következő vendéghez úgy, hogy nem tudod, hogy ki lesz. Életed legnagyobb koncertjén. Melyik a életed legnagyobb koncertje? Valamit még akarsz megtudni róla, vagy csak, hogy melyik volt? Melyik volt eddig, igen. Aha. Igen.
Hogy mi történt ez, az nem menjünk bele? És vagy hogy jutottál el oda, ha elment, és el kellett menni más országba, vagy nem kellett elmenni más országba, vagy itt megláttál őket. Ja. És akkor így a búcsúzás előtt szoktam kérdezni inkább a technikusoktól, hogy mit üzennének az embereknek. Te mit üzennél a zenészeknek, és mit üzennél a közönségnek? Ugyanazt. A zenészeknek, mind a közönségnek hallgassatok sok zenét. Nagyon fontos. Sok zenét hallgassatok. Miért hallgassanak sok zenét? Azért, mert az amit tehát hozzátok ad egy csomó mindent. És a közönségnek is, ha sok zenét hallgatnak, akkor nyílni fognak. És a zenészeknek például hallgassatok jó zenét, sok zenét és régi zenét főleg, hogy legyen meg az alap. Nagyon-nagyon fontos ez. És zenéljetek a zenészeknek. Sokkal, minél többet zenéljetek. Így legyen, és akkor egy utolsó ajánlás tőled, milyen zenét hallgasson a közönség, akik most hallgatnak, a hallgatók, amit akarsz. Jaj, bármit, amit boldogá tesz, azt hallgassál. Én nem tudom azt mondani, hogy hallgass ezt, meg azt. Tehát, ha bizonyos állapotban ezt tesz boldogával, ez felszabadít, vagy ez megnyugtat, azt hallgass, de hallgass. Az egyet-kettőt, amit így azt mondod, hogy neked ilyen fontos volt. Zenekar? És vagy akármi, előadó, zenekar. Jaj, életem során? Például igen, hát azt mondod, hogy ezt hallgassák meg a hallgatók, mert ez biztos, hogy jó lesz nekik, vagy érdekes lehet. És valószínűleg nem ismerik. Ajánlom nektek a King Crimsonnak az In the Court of Crimson King című lemezét. Hallgassátok meg azt. Nyugodtan, fülesben, vagy jó hangrendszerben. És az új Steven Wilson mixet. Yeah. Igen, Steven Wilson, Porcupine Tree, meg a Muse az hangtechnikában, stúdióban az azért azt jó tudni, hogy az egy nagyon kiemelkedő dolog általában, sound design, meg mindenben, úgyhogy igen, az tényleg. Norbi, köszi nagyon szépen. Én köszönöm hogy a itt lehetőséget. voltál, hogy beszélgettünk. Remélem még tudunk podcasten kívüli más műsorokat csinálni nálatok. Bármikor itt. Úgyhogy innen folytatjuk, mert még sok mindenről nem beszéltünk. Nektek pedig köszönöm szépen, hogy hallgattatok, megnéztétek ezt az adást, osszátok meg másokkal is, kommentben írjátok meg, hogy miről szeretnétek még hallani, milyen témákról, esetleg milyen vendégeket látnátok szívesen a műsorba, és ne felejtsétek el megnézni a videót a Republic Production-nél, amit csináltunk, osszátok meg az ismerőseitekkel a videót, iratkozzatok fel a csatornára, és kövessétek a Sound of Csabikát, a Burn Music Recordot és a Republic Productions-t, menjetek el a Republic Hub-ba koncertekre, hogyha Vásárhelyen jártok, Marosvásárhelyen, és találkozunk következőkor. Sziasztok! Sziasztok! A podcast az NKA hangfoglaló könnyű zene támogató program támogatásával készült.